A sapkát, azt vedd le. Ez a mongol. A mongolok így csinálják a kumi. mongolyok. Kumi, ne tegyétek föl Facebookra. A mongolok, amikor a Mongóliába A mész, mongolyok. így én, ez Csabi, a, a sírot mutasd. nem kell. Sapkát vedd le. Úgy köszönjük a mongolok, hajte so. Igen? Szemmen no, hajte so. A mongolyok. Azt a mongolok. Te is. Nagyon nagy fog. Te Aj, nekem nem vetted le, hadd fotózzalak le. Ne perleszkodj Ez majd megy a izébe, TikTokra. a Facebookra. Anyu hajjon meg, hanem. Mutasd már, Csabi. Meg a TikTokra. Ne te TikTokra, no. TikTokra. No TikTok. No Ez TikTok. majd megy a Csabi, TikTokra. a sírót mutasd meg, cigányom, a sírót mutasd. Ott van a... Mit akar? Vagány, Csabi, amúgy. Pénzetek, most kaptatok fizetést, légy szíves. A számlára egy ezres dobjatok. Igazad van. Hát meg a számlaszámot. 000 15 65 94.